2013-ban az országban Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében indult el elsőként a megyei szintű futsalbajnokság. Akkor 9 csapat vágott neki a szezonnak, egy évvel később 8 együttes játszotta végig a téli időszakot, legutóbb pedig 7 gárda lépett pályára hétfő esténként. A 2016-2017-es szezonra bővült a csapatok száma, rekordlétszámú mezőny várja az október 17-én nyitófordulót. 11 csapat adta le a nevezését, méghozzá 2 Borsod-Abaúj zemplini csapat is csatlakozott a mi megyei bajnokságunkhoz, hiszen Borsodban nincsen megyei bajnokság, így a Cigánd és a Mád csapatai is beléptek hozzánk, és új belépőként például egy olyan kispályás nagyhatalom, nyugodtan mondhatom, hogy Levelek végre elindult a futsal bajnokságba, vagy Gyulaháza mellett Nyírkarász, aki szintén a gyulaházi csarnokba fog játszani, tehát azért szerencsére vannak most már olyan újabb települések is, akik itt a nagypálya mellett a futsalba is megmérettetik magukat, és mivel 11 csapat van, 20 forduló, nyugodtan mondhatom, hogy október közepétől február legvégéig, március elejéig végig játsszák szinte a szezont. Mivel a hétfői játéknap korábban elnyerte az edzők és a játékosok tetszését, a jövőben is a hétvégi bajnoki fordulót követően a hét első napján játsszák majd meccseiket a futsal csapatok.